Kavardamálnát. Valami legyen. Ez itt a BizPills Podcast, azok az üzleti pillanatok, amik kis dózisban szeretetik meg veled a vállalkozói létet. Igazából tapasztalatlanok voltunk, de nem rontottunk el semmit. Igazából mindent elrontottunk. Úgy, de amit el kellett rontani. Igen, mi van, az, hogy pénzügy, mi az, hogy könyvelés, mi az, hogy szolgáltatás, értékesítés. Hát majd a munka az jön magát. Nem azok voltunk, akik csinálnak egy szép boltot, és megvárják, míg bemegy a fogyasztó, hanem kiálltunk a bolt elé, és mi tereltük magunkhoz az embereket. Mi is így voltunk. Srácok, ne alapítsatok céget. Hagyjad már. Te mondd már meg. Hagyjad már, majd mi ezt tudjuk. Baj. Ez itt a BizPills, a Mankó podcastja, a vendégeink pedig a Cseles srácok. Sziasztok! Szia, én Marton Bálint vagyok, a Cseles egyik ötletgazdája és megvalósítója. Én pedig Varga Dávid vagyok, a Cseles másik ötletgazdája és megvalósítója. És itt van velünk Pecséri Melinda, a Mankó társalapítója. És Paksi Gábor, a másik társalapítója. Nézegettem a honlapotokat, és ez egyszerűen zseniális. Szóval olyan frappáns, rövid, célra törő mondataitok vannak, hogy ez félelmetes. Szóval, hogy bemutatjátok magatokat, hogy Cseles egy alkoholos felnőtt szörp, sűrítmény, pont mint gyermekkorodban, mondjuk nem tudom, az én gyerekkoromban nem alkoholosok voltak a szörpök. Húz fel szódával, és már kész is. Szóval ez zseniális, ez a szinte művészet. És ugye azzal egyetértetek-e, hogy azért minden zseni egy kicsikét őrült, meg hogy minden művész való a traumáit dolgozza föl. Nektek vannak-e olyan traumáitok, amiket föl kell dolgoznatok, vagy amiket földolgoztok itt ezzel az egész folyamattal? Amit egy alkoholos szörpbe belecsatornáznak, bele lehet folytani, benne? Így van. Be lehet folytani, micsoda szép. Hát tudatos szinten én nem gondolom, hogy ezzel a vállalakozással valamilyen traumát akarunk feldolgozni. Hogy jött egyébként? Mi volt az első pillanat, amikor ez az őrült ötlet megszületett? Hát ezt már jó párszor elmeséltük, de hogyha megragadom az alkalmat, és akkor elmesélem nagyon röviden, ahogy Gábor kiemelte, hogy milyen szépen tudunk fogalmazni, egyébként ez sok munka, meg pofon eredménye, amit mi a vendéglátásnak köszönhetünk, nem majd erre is visszatérünk. De kérlek, legyen ilyen, hogy vizuálisan el tudjuk képzelni, hogy ültetek mondjuk a Dunaparton, és nagyon egyszerű, nem a Dunaparton ültünk. Messziről kezdek, Magyarország, Budapest, Csepel, ugye a magyar ipar bölcsője. Korban hányat írunk? 3 éve. 20-20. Ez egy nyári füllet hétvége, amikor is a legjobb barátom programot szervez nekem. Ugye fel van rá jogosítva, szoktunk ezzel viccelődni. Egy családi házat béreltünk akkor a párommal, aki most már a feleségem, és hát Bálint felesége kitalálta, hogy az ablakkeretek megérdemelnének egy kis renoválást náluk, tehát le kell csiszolni azt a lepattogott fehér zománcfestéket, amit mindenki látott már. Na és akkor nekiestünk dolgozni, vettünk hozzá egy zsugor citromos sört, ne ítéljetek el, mert szerettünk volna valamit szogatni, de nem akartunk fejreállni, hanem csak úgy a munka mellé, mégiscsak legyen valami kis finomság, és ez elfogyott. Serényen dolgoztunk, de hát ugye mégiscsak jól esett volna a további. Ez a 24-es pak, vagy csak a 6-os? 24-es, szigorúan. 24-es, így van. Nem tudjuk, hogy mennyire egészségkárosító hatása rövid idő alatt ennyi citromos sört megírni, de igazából nem lett belőle soha bajunk. És ez elfogyott. És bementünk a konyhába, és úgy képzeljétek el, remélem mindenkinek megvan a fejében egy átlag konyha, egy pult, amin van egy üveg szörp, meg mellette egy üveg alkohol. Minden konyha így néz ki. Ugye? Nagyjából. És ez a szikra nagyjából így egyszerre jött. Van egy ilyen kis ötletfüzetem, megkértem Bálintot, hogy figyelj, ezt írd bele. Ezt most te írd bele, mert akkor biztos megcsináljuk, mert rengeteg ötlet van. Én ilyen álmodozó vagyok, de amúgy meg tök konzervatív a való életben, tehát ilyen kettősség. És fölírtuk, és szerintem rá egy 4-5 napra hívtam fel a Bálintot, hogy figyelj, ezt meg kéne csinálni. Igen, igazából annyi volt az alapötlet, hogy bementünk a konyhába, és körbenéztünk, hogy egyáltalán milyen pia van otthon, és ugye volt szörp meg vodka, úgyhogy összeborítottuk, és az volt a véleményünk, hogy jó, hát maga a termék, ez egyébként úgy szar volt az íze, tehát hogy simán csak egy cukros löty volt. Tehát maga a termék egyébként az így született meg, hogy maga a koncepció az frankó volt, hogy egy ilyen gyümölcsös, alkoholos sztori legyen, amiben nem lehet érezni a piának az ízét, de hát ez inkább cukros volt, és lehetett érezni benne a piának az ízét, úgyhogy éreztük, hogy ezen még azért fejleszteni kell. És mennyi
idő volt az, amíg így a füzetetekben hevert ez az ötlet, szóval amíg nem kezdtek el aktívan dolgozni? 3-4 nap. 3-4 nap. És onnantól kezdve azért volt az életetek? Hát nem teljesen. Nem teljesen, mert igen, volt mellett egy másik vállalkozásunk, ugye mi... Sorozatvállalkozók vagytok. Reméljük, hogy nem. Igen, reméljük, hogy nem. Most már úgy látszik, hogy ez megváltozik. Ugye összeálltunk 6-an, csináltunk egy mérnökirodát. Heten. Igen. És mindenki mondta, nem lesz ez egy kicsit sok, srácok, de nem mondjátok meg, hát mi a legjobb cimborák vagyunk, hát nagyon jó lesz ez. Nincs, hogy nagyjából egy másfél év után, mert tanultunk ebből a tanulópénzből, hogy szar lett. Igen, tehát hogy 6-an nehéz. Közben még ugye benne voltunk ebben a hajóban, de szóval igazából tapasztalatlanok voltunk, de nem rontottunk el semmit. Igazából mindent elrontottuk. Úgy, de amit el kellett rontani. Igen, mi az, hogy pénzügy, mi az, hogy könyvelés, mi az, hogy szolgáltatás, értékesítés. Hát majd a munka az jön magától, nem? Úgy van. Ez volt egy jó ötletek, és akkor miért nem erre van szükség az egész világnak? Nem az egész világnak a mérnökiroda, az egy valid dolog, az létezik. Tehát nyilván ott megvolt az, hogy ezt már a piaci validáción már túlmentek. Nem egészen, mert mi más volt ez a mérnökiroda. Ezt elmeséled? Mert igazából te fejedből pattant ki abból. Az volt ez az ötlet, hogy azt hiszem 4 éve vagy 5 éve lehetett az alapgondolat, hogy egy olyan mérnökirodát kellene csinálnunk, ahol nem alkalmazottak vannak, hanem van egy műszaki közösség, ami egy lazán szervezett csoport, még tudom én 2-3 ezer emberből, minden különböző kompetenciával, és felkeressük a piacon azokat a problémákat, amikre nehéz egyértelműen gyors választ adni, és bedobjuk ennek a pár ezer embernek, és ebből önszerveződő csapatokon keresztül megoldjuk ezeket a műszaki problémákat. Szóval kicsit ilyen kommunizmus alapján akartátok ezt felépíteni. Inkább decentralizálni azt a dolgot, tehát hogy a műszaki probléma az ne legyen a piac sajátossága, meg annak a 3 fejlesztő cégnek a know-how-ja, akik egyébként ezt mondjuk uralják, hanem legyen egy kicsit olyan szabadabb. Tehát, hogy itt van egy csomó ember, csomó ötlettel. Ez egy műszaki Kickstarter. Nem teljes mértékben. Egyébként annyiban különböztetett volna meg minket ez a többi mérnökirodától, hogy itt nem az lett volna, hogy amikor van egy probléma, akkor azt mondjuk 10 ember látja, jobb esetben, jó, mondjuk most nem az ilyen hatalmas óriásokról beszélek, egy átlag mérnök cégről beszélek, ahol mondjuk 10 ember látja azt a problémát, hanem mondjuk lehetett volna tényleg megfuttatni, sőt meg is futtattunk bizonyos problémákat, ahol mondjuk kiküldtük 100 mérnöknek, és akkor 100 mérnöknek jött vissza a visszajelzése, meg az ő ötletei, és igazából egy ilyen brainstormingot lehetett csinálni gyakorlatilag. Tehát, hogy arra volt jó ez a mérnökiroda, vagy arra lett volna jó, hogy nem amikor a konkrét megvalósítás és a konkrét kidolgozás van, hanem hogy még ez ilyen kezdeti ötletelés fázisban. Tehát ilyen case study-kat csinált volna gyakorlatilag. Igen. Egyébként ez nem egy rossz ötlet. Igazából szerintem ott ment félre, hogy viszonylag tapasztalatlanok voltunk még, mind mérnöki, mind cégvezetés szempontjából, mert igazából az összes 2 év tapasztalatunk volt nagyjából úgy mérnökként nagyságrendileg. Ez a 2 év tapasztalat, ez még viszonylag kevés, tehát hogy szerintem, hogyha mondjuk lett volna egy 5-10 év tapasztalattal rendelkező ember, akkor ez akár működőképes is lehetett volna, illetve az volt a tapasztalat, hogy nem igazán volt kereslet arra a fajta ilyen case study-kra, amiket mi úgy gondoltunk, hogy majd lesz kereslet. Sokkal inkább mindenki a konkrét azonnali égető problémákra keresett megoldást. Lehet az is, hogy nem jó iparágban kezdtük ezt el, simán lehet. Amit én még egy problémának látok, hogy egyrészt nem volt közöttünk egy olyan irányító személy, aki azt mondta volna, hogy erre van az út, és mindenki arra elvez, hanem mindannyian azért valamennyire kreatív emberek vagyunk, és egy kicsit mindig más irányba húztuk a hajót, és tehát egyszerűen sokan voltunk. Igazából az volt itt a nehézsége, hogy nem tudtunk megállapodni, hogy na, srácok, akkor 1 évig csak ezt csináljuk, nem? Mert tudod, és akkor nézzük. Mindig új dolgok, ez nem voltak priorizálva, nem voltak priorizálva. Élveztük, meg el is adtunk, tehát volt árbevételünk, volt sikeres 8-10 projektünk. Ja, vagy 15-20 milliót azért Kométával is dolgoztunk együtt, aki viszonylag egy tök nagy név szerintem, aki a Kométánál dolgozhat. Úgyhogy jó volt, aztán szépen elváltunk. Nem volt csúnya egyébként az állás. Nem, abszolút nem. Tehát, hogy mindenki érezte, hogy amit ő ki akar próbálni, azt kipróbálta. Csomóan egyéb. Tehát ugye mindenki munkavállaló. Hogy mondják ezt? Munkavállaló volt gyakorlatilag. Tehát, hogy senki nem jött vállalkozásra. Alkalmazott volt. Én előtte már 3 hónapot mondtam, hogy mondom, katás. Te elvés voltál, te katás voltál. Aztán csomóan egyébként utána visszamentek munkavállalónak, és úgy voltak, hogy ez egy tök jó tapasztalat volt, megtapasztalták, milyen az, hogy az ember neki áll vállalkozni, és akkor nem marad bennük az a kérdés mondjuk 20 év múlva, hogy mi lett volna, ha megpróbált volna vállalkozni. Úgyhogy ez itt tök frank volt, csomóan visszamentek munkavállalónak, csomóan megmaradtak, és alapítottak egy másik céget, vagy másik céget, úgyhogy... Ez amúgy ugye tök jó. Igazából az jutott eszembe, hogy az ötlet
ötlet jó volt, és azt nem tudom, hogy monetizálni, hogyan lehet belőle pénzt csinálni, mert szerintem tipikusan ez az a fajta szolgáltatás, vagy tudásanyag, amire nem szívesen adnak ki pénzt. És ugye, ahogy mondtátok is, hogy a konkrét problémát akarom megoldani, az, hogy egyébként megveszek X pénzért, forintért egy kész megoldást, és akkor azt végigviszem, az úgy nincs benne az emberek fejében, vagy ha igen, akkor a neten keresgél, hogy ki az, aki ezt már valaha megoldotta. Igen, ez azért érdekes, mert mondjuk IT-ban, ugye én az IT-ból jövök, nálunk ez nagyon megy. Szóval erre cégek vannak, nem is kicsik, nem is kevés, akik ezzel foglalkoznak, sőt egyetemek is a saját kis workshopjaikat köré építik, és folyamatosan hatalmas mennyiségű munkával el vannak látva, mert ugye egy terméknek így a prototípusát elkészít, vagy akár még a prototípusig el se jutsz, hanem csak egy ilyen készterét így elkészítesz, az nagyon sok pénzt tud megspórolni, hogyha az elején rájössz, hogy ott valami az nem fog működni, neked nem kell, vagy erre igazából nincsen szüksége a piacnak, vagy nem illik be a te folyamatodba, termékedbe, akármi. Jó, kidobtam rá 1 milliót, de nem mondjuk 1 milliárdot. Így van. Meg az idő. Tehát, hogy elkezdheted, és csinálhatod fél évig azt a fejlesztést, de a legelején rájöhettél volna egy ilyen stadiumban mondjuk 2-3 hónap alatt, hogy mégse akarok belevágni, vagy nem tudom végigvinni, vagy drágább, mint ahogy elképzeltem, mert ezek mind ott, vagy megvalósíthatatlan például a jelenlegi eszközökkel. Vagy... Ja, igen, igazából most is beszélünk, rájöttem, hogy mi volt igazából az igazi probléma. Lehet, hogy újra kéne kezdeni az egész? Nem, de hogy V2. Csapó. Nem, úgy van, de tehát az, hogy magában a gépészetben, mert mi főleg gépészmérnöki tervezésekkel foglalkoztunk, ugye ott bukott meg, hogy ezek a case study-k új termékek esetén lennének igazán érdekesek, amikor tényleg valamit a nulláról építesz. És igazából ott buktunk gyakorlatilag el, részben persze, hogy nem nagyon vannak Magyarországon új termékfejlesztések. Tehát, hogy viszonylag kevés az, amikor a nulláról egy vadi új terméket kihoznak a piacra. Igen, és nem egy óriás multi vagy. Tehát ugye nekünk egy vevőrétegünk a startupok voltak, egy vevőrétegünk voltak azok a középvállalkozások, akik váltani szerettek volna, hogy eddig mondjuk gyártottak például Kínának, nagy multinacionális vállalatoknak, összejött egy tőkőjük, és azt mondták, oké, nekem ennek vége van, én szeretnék egy saját termékkel megjelenni a piacon. Sok ilyen elektronikai vállalkozás van egyébként meglepő módon. Nagyon jó a mi iparágunk az elektronikai szerelésben. Nagyon sok külföldi termék készül itt, és náluk volt egy kis hajlandóság arra, hogy oké, tudom egy részét a terméknek, félek a marketingtől, meg a sales-től, de nézzünk meg egy ilyesmit, úgyhogy ők voltak, de való igaz, amit a Bálint mond, nem találtuk meg egyébként azt a felvevő közösséget, azt a csatornát, ahol mi elértük volna őket. És mit tettetek érte, hogy ezt megtaláljátok? Értékesítettünk. Hideg hívtunk. Direkt értékesítés. Én szerintem az a legszebb dolog. És azt is ti csináltátok? Igen. Én csak pofázok róla, Dávid csinálta. De neki is volt hideghívása, mert úgy voltam, hogy mindenkinek egyszer kell hideghívni. Úgy van, nem, az első hideghívásom az úgy nézett ki, hogy felhívtam, fogalmas is egy melyik cég volt. Azt tudom, hogy a recepcióssal beszéltem, és akkor bemutatkoztam szépen, hogy kik vagyunk, és akkor mit is mondtam, hogy érdekel munka? Vagy közös munka, akartok közös munkát? És a portás nő már konkrétan, tehát ilyen atomfajér volt. Tehát, hogy... De aztán a második már jobban sikerült. Úgy van. De ez csak egy... Úgy van. Azt egy Cselesnél ott már más volt. Tehát ott tök jó, már skripteket írtunk. Na igen. És mit akkor belőle? Igen. Csak ezt akartam a sztorit, hogy ugye azt mondják, hogy az már egy megbízhatóbb vállalkozó, akinek volt egy sikertelen vállalkozása, mert rengeteg tanulsággal megy ezt tovább. Hallja mindenki, így van. Igen, és ez egyetértünk. Tehát, kéne épülni ennek a köztudatba. Egyszer el kell bukni. Mindenki egyszer legalább bukjon el. Hát vagy a case study, ugye? Tehát, hogyha minél részletesebben megosztjuk, ha nem követed el azt, amit a másiktól hallottál, hogy elkövetett, plusz lépés egy pozitív irány. Igen, de csak a legokosabb ember tanul más hibájából. Szerintem azért vannak olyan lépcsők, amik szeretjük megnézni, biztosan nem lehet átmenni. Olyan kemény ez a fal. Majd nekem sikerül. Mi is így voltunk. Srácok, heten ne alapítsatok céget. Hagyjad már. Majd mi ezt tudjuk. Majd mi ezt tudjuk. Hát tök jóban vagyunk egymással, mindenki más személyiség, majd összerakjuk, amit tudunk, így a legjobbat mindenkiből. És akkor így a vállalati architektúra hiányzott tőletek? Az is többek között. Meg maga a szervezetfejlesztési elképzelések, a folyamatorientáltság, az, hogy egyáltalán az, hogy fizetés, adózás. Gondolom be nulláról. Ja, ilyen adózás, azzal nem is foglalkoztak egy könyvvel, de nem mindent jogszerűen csináltunk, megvettük a szoftvereket, tehát minden úgy volt, ahogy kellett lennie. Ja,
Szerintem egyébként, ahol részben ugye ez is minden csak egy kicsit járult hozzá a bukásunkhoz igazából, ahol legjobban, vagy hát nem a legjobban, de ami biztos, hogy rossz volt, az, hogy gyakorlatilag többet fordítottunk arra, hogy hogyan kéne majd folyamatokat csinálni, ha majd jön a probléma, mint ahelyett, hogy csináltuk volna. És ha már ténylegesen annyi vevőnk van, hogy egyszer nem bírjuk kiszolgálni, majd akkor kitalálni rá folyamatokat, mert előbb most meg akartunk határozni folyamatokat, hogy majd mi fog történni, ha aztán amikor nem úgy történt, akkor igaz az egész addig idő, az nem azt mondom, hogy kidobott idő volt, de hogy inkább csinálni kellett volna. Azt hiszem, hogy ha van elég meló, majd utána gondolkodni, hogy igen, akkor... Igen. Először tele kell számítani az asztalt, és utána rendet kellett rakni. Úgy van. Szóval ez szemléletesen. Nem a következő lépéssel foglalkoztok, hanem majd egy ilyen optimális Így van. jövőben mi fog történni. Hát ugye nagyon sokan így alakítanak amúgy céget, hogy a probléma ott van, hiszen én szembesültem vele, tehát amit én megoldást kínálok, az mindenkinek fog kelleni a piacon. Alapvetően abban nem gondol bele az ember, hogy nagyon sok hiányzó kompetenciája van neki saját magának, bár 7 embernél lehet, hogy bízol benne, hogy a másiknál amúgy megvan ez a bölcs rálátás a dolgokra, de nagyon sokan úgy indulunk neki, hogy majd rengeteg vevőnk lesz, és igazából pillanatokon belül kell majd leszállítani az összes folyamatot, meg az összes megoldást, és utána meg van rá időt, hogy a folyamatokon gondolkodj, mert nem jönnek a vevők. Ja, csak mielőbb kezdtünk gondolkodni a folyamatokon, mint hogy jöttek volna a vevők. De nem baj, ez nem most sokat tanultunk bele. Ja, na, és akkor ezzel a tapasztalattal mentetek neki a cselesnek. Igazából ez párhuzamosan is futott. Igen. Aha. Tehát, hogy elkezdtük ugye a mérnökirodát, a cseles ötlete megszületett valamikor rá egy fél évre, egy évre, és utána mi elkezdtük a háttérben felderíteni a megvalósíthatósági részt. Tehát az egy ilyen előkészületi fázis volt, kevergettünk, tényleg kutyulgattunk, receptúrákat csináltunk, nem az volt, hogy akkor egyből neki indultunk. Nem ráérősen, mert azért folyamatosan foglalkoztunk vele, Bálint azért többet, mint én abban az időszakban, és úgyhogy nem az volt, hogy elrontottuk ezt, oké, csináljuk másképp a következőt, hanem ez a folyamat így nem volt egy éles határ. Átmenet volt. Így van. Igazából amit nagy különbség volt az, hogy míg a mérnökirodánál ez egy nagy hozzáadott értékű iparág, ott gyakorlatilag nulla befektetés kellett. Itt ugye be kellett fektetni alapanyagokba. Tehát, hogy itt úgy voltunk, hogy minden egyes lépés előtt minél kisebb összegből validálni akartuk az ötletet. Jó, hát de piroska szörpöt meg vodkát kellett venni, nem? Úgy van első körben, igen. Első csak amikor körben, utána igen. be kell rendelni az alapanyagot a nagyipari gyártás, az onnan indul, hogy 3 millió forint. Tehát, hogy igen, így mi is úgy voltunk, hogy oké, a piroska szörp vodka az egy viszonylag könnyen megugorható rész, ezzel nincsen gond. De hogy utána akkor tényleg a nagy gyártás az belevágjunk, vagy ne vágjunk, ott úgy voltunk vele, hogy nézzünk körbe, hogy ez akkor mennyire valid ez az ötlet. És az oké, hogy most akkor barátoktól, családtagoktól, ismerősöktől, rokonoktól megkérdezzük, hogy akkor most ez hogyan tetszik neki, hogyan nézzük, de úgy voltunk vele, hogy ennél ezért pár fokkal objektívebb véleményre is szükség van, hogy ezt most el tudjuk dönteni. Úgyhogy lementünk a Balcsipartra. És gyakorlatilag csináltunk egy ilyen kóstoltatást, de igazából mindig, és ez most is így van, hogy mindig, amikor van valami nagyobb, tehát addig nem költünk el nagyobb pénzt, ameddig nem érezzük azt, hogy teljes mértékben validálva van az, hogy ez a befektetés, ennek van értelme, és megéri befektetni ezt a pénzt. Mikor érzitek azt, hogy ennek van értelme? Számok, hogyha nem is az, hogy a matek, de hogyha a visszajelzések számszerűsíthetően látjuk azt, hogy oké, ennek van értelme, és ezt el fogjuk tudni adni ezt a mennyiséget, mert igazából itt most mennyiségekről van szó gyakorlatilag, most mennyit fogunk gyártani. Hogy most legyártunk 300 litert, most 1000 litert, most 3000 litert, most 6000 litert. Hogyha látjuk az eladási számokból, hogy oké, bármi is történik, kb. Jó, nem azt mondom, hogy most egy atomkatasztrófa lesz, de hogy bármi történik, el tudjuk adni, akkor úgy vagyunk vele, hogy oké, akkor ebbe vágjunk be, ebbe érdemes. Most a marketing eszközöknél ez egy másik sztori, mert ott folyamatosan az, hogy befektetünk, új eszközöket próbálunk ki. Ott van olyan, amiről tudjuk, hogy nem az, hogy nem tudjuk mérni, de hogyha ugye van egy ilyen mondás, hogyha amit tudsz mérni, azt mérjed, amit nem tudsz mérni, azt meg tegyél mérhetővé. Sok esetben az, hogy mérhetővé tegyünk valamit, az több pénzbe kerülne, mint az maga, hogyha most belevágunk és kipróbáljuk. Úgyhogy sokszor nem azt mondom, hogy vakon megyünk, de hogy legkisebb összegből megpróbálunk validálni egy marketing eszköz például. A Balatonpartra konkrét receptúrákkal mentetek le, vagy azzal, hogy akár befogadjátok a visszajelzések alapján a módosítási lehetőséget? Folyamatosan. Igen. Úgy képzeld el, ugye visszatérve a vizualitásra, hogy otthon lefőztünk 20-20-20 litert, ugye 3 ízből nagyjából. Igen, ilyen nagyon igényes, egyébként tényleg műanyag kannákat vásároltak. Élelmiszeripari. Igen. Azért ennyire odafigyeltünk. És megfelelően előkóstoltátok? Abszolút. Nyilván ugye ott már azért többen berúgtak, mire mi azt mondtuk, hogy oké, hát akkor, de ezek barátok voltak. És ugye aki nem fizet, az volt az alapgondolatunk, hogy aki nem fizet ért. Az őszinte, főleg némi alkohol után. De ugye más, amikor ki kell nyitni a pénztárcát, hogy oké, ez most ízlik, megkóstolom, adjál érte 800 forintot. Ez volt az alapgondolatunk. Ezért adnak pénzt, akkor árunkról úton, egyébként meg csak egy finom valami,
ami ingyen van, és az mindenkinek ízlik. De hát visszatérve, vettünk ilyen kis asztalkákat, csináltattunk pólót, akkor molinót, akkor ilyen kis kiadagolókat, jéggel készültünk, hűtővel, de azt az nem működött, úgyhogy aztán a cselesbe állítottuk a jég, na mindegy, tehát hogy így kimentünk, és kis tálca, tehát nem azok voltunk, akik csinálnak egy szép boltot, és megvárják, míg bemegy a fogyasztó, hanem kiálltunk a bolt elé, és mi tereltük magunkhoz az embereket. És 200 ember szólítottunk, ugye? 290 jött oda, és igen, 290 jött oda, és abból 90 nem vásároltak. És akkor úgy volt. Tehát ők már pénzt adtak ki. Ők már pénzt adtak érte, csináltunk egy ilyen kis lapocskát, hogy volt egy srác, aki ezt csinálta, hogy mi a neve, megadja az adatait, mi a véleménye, ízlette neki, tehát próbáltunk infókat is gyűjteni arra vonatkozóan, de egy valid... GDPR szabályzatnak megfelelt a... Teljes mértékben. Mindennek. Ó, hát el tudod képzelni, de minket igazából az érdekelt, hogy adsz érte pénzt, vagy nem adsz érte pénzt. Az, hogy most mennyire ízlik, meg az ízlés dolga szubjektív, nekünk az volt a fő, hogy megérje neki az a pénzt. Így van. Így van. Az ingyen piac mindig frankó. És itt már be is árasztáltak, ugye? Tehát úgy mentetek a tesztelést, vagy teszteltetésre, hogy ez nektek ennyibe kerül, ennyi rajta, ennyi hasznot szeretnél. Nem, véletlenül sem nem. Tehát ezt csak alapanyagáron adtátok? Nem, drágábban adtuk, de csak amiatt, hogy egy kb. Reális piaci értéket, tehát egy olyan áron el tudjuk adni, amiben valószínűleg bele fogunk majd férni a későbbiekben is. Kicsivel alacsonyabban egyébként. Úgyhogy 1000 forintot nem kerestünk, igazából mínuszos volt az egész, de nem az, a mínusz az úgy képzeld el, hogy vettünk 2 bútort, meg székeket, meg hűtőt, az egész volt 50-100 000 forint, tehát nem volt, aztán visszajött 35 000 forint. Azt elvertük a következő standon, igen, a nagy buli volt. Úgy van, azt mindet evertünk, vettünk egy krokodilos. Felfogott a krokodit, azóta megvan. Úgy van. Céges krokó, az megvan. Úgy van, úgyhogy az frankó. Nem, ennek az volt a lényeg, hogy adnak érte pénzt az emberek, és hogy nem az, hogy most ebből pénzt tudunk ott helyben keresni. Mondtatok itt nagyon érdekes dolgot, hogy van, amikor drágább az, hogy validáltassatok valamit, mint hogyha elkezdenétek csinálni. Mérnökök vagytok nyilván, szóval hogyan döntitek el? Mi az a szám, amikor azt mondjátok, hogy jó, ez nem érdekel, inkább próbáljuk ki. Nézzük meg. Ez változó egyébként ez a KPI, vagy hogy melyik ez a mutató. Szerintem nincs mindenhol egy egységes, de sokszor egyébként megérzés alapon. Gábor összegre gondolsz, nem? Hogyan szól ezt, ahogyan így elmondtátok, oké, ez a nem számszerűsítjük, de mégis számszerűsítettétek, hiszen azt mondtátok, hogy ez nem éri meg, akkor csináljuk. Szóval van az összeg. Kimondtátok, hogy az összeg, így ezért gondolom, hogy ott kell egy összegnek lennie. Hát de hogy összeg, én meg úgy értelmezem, hogy ez van, ahol összeg, van, ahol vásárlói visszajelzés, van, ahol... Hát ez ilyen gut feeling igazából, hogy most akkor ez abszolút megérzés alapon megy. A customer, tehát hogy mennyien térnek vissza például. Tehát ahogy telik az idő, más szempontok alapján döntjük el azt, hogy a következő szintlépés az megugorható-e vagy sem. Most szerintem minket az, ami igazán foglalkozol, egyrészt az online értékesítésnek a hatékonysága, a másik meg a visszatérő vásárlók száma. Nem, tehát alapból úgy nézett ki, hogy ezek a prioritások folyamatosan változnak, hogy mi alapján fogunk belevágni egy új ötletbe igazából, vagy egy új marketing eszközbe, vagy mi alapján fektetünk be valami pénzt. Tehát tényleg az elején például az volt, hogy el tudjuk adni, vagy nem tudjuk eladni. Tehát a legfontosabb szempont az volt, hogy el kell adni a terméket. Ha nem tudod eladni, akkor vége. Tehát minden az értékesítésre indul. Amúgy lehet neked gyönyörű szép folyamataid, lehet neked gyönyörű szép GDPR szabályzatod, lehet neked minden gyönyörű szép, hogyha nem tudod eladni a terméket, akkor semmi nincsen gyakorlatilag. Na most, hogy már el tudjuk adni a terméket, most az a lényeg, hogy ebből hányan lesznek visszatérő vásárlók. Most ezen van igazából fókusz, és ezt akarjuk minél jobban mérni, és ez alapján fektetünk be például a későbbi eszközökbe is, mert tudjuk azt, hogy most már nem csak azt nézzük, hogy egy embernek egyszer tudjuk eladni, és mondjuk ott mekkora kosárérték van, hanem mondjuk egy lifetime value-t is tudunk nézni, hogy akkor egy vásárlónak valójában mekkora az érték. És ehhez határozzuk meg például a marketing eszközöket, hogy mibe mennyit fektethetünk be, mert hogy mondjuk egy horekának, hogyha eladjuk a termékünket, akkor mondjuk valószínűleg 1 évig, 2 évig eddig igazából olyan van, aki után rendelt, ő gyakorlatilag meg is maradt, tehát ők folyamatosan rendelnek. Tehát így sokkal nagyobb értékű nekünk egy horeka vendéglátóhely gyakorlatilag, mint amennyire az elején gondoltuk. Igen, illetve ugye 3 üzletágat építettünk ki, ez nem volt a legelején teljesen tudatos, hanem inkább az eszközeink meg a lehetőségeink. A legegyszerűbb elindulás az volt, hogy betettük a hátizsákba 3 üveg cselest, vagy éppen egyet, amikor egyen indultunk, és akkor be kellett kopogtatni kocsmákba, hogy validáljuk azt, hogy eladható-e. És akkor kitűztünk egy számot, hogy adjuk el 100 horekának. Ha el tudjuk adni 100 vendéglátónak, akkor azt mondhatjuk, hogy oké, jöhet a következő szint.
értékesítményt. És akkor azt mondjuk, hogy adjunk el 200-nak, közben kialakult egy nagykereskedelmi, meg egy webshopos értékesítés. Most ezt igazából csak azért akartam mondani, hogy szerintem most még egy fontos szám nekünk az, hogy melyik értékesítési csatornán milyen hatékonysággal, milyen embereknek tudunk például értékesíteni, és itt jött be nekünk ez a lifetime value, hogy valójában meg kell tudjuk ítélni azt, hogy egy vevőnk mennyit ér számunkra. Hányszor vásárol, milyen kosárértéken vásárol, nekünk őt kiszolgálni, milyen erőforrásokba kerül, melyikkel mennyi munkánk van, és akkor itt jönnek a folyamatok. Hogyha folyamatokat építesz, akkor tudod egyszerűsíteni a saját dolgodat, tehát mondjuk eladod azt a folyamatot, mondjuk azt, hogy csomagot kell csinálnod az online webshopnak, stb. Úgyhogy most már ugyanúgy kezdünk folyamatozni. Ja, de igazából pont ez, hogy ugye a mérnökirodánál, amikor még fogalmunk sem volt, hogy mondjuk hogyan működnek az eladások. Tehát fogalmunk sem volt arra, hogy valójában mik azok a lépések, amiket ismétlünk, úgy akartunk folyamatokat kialakítani. Tehát nem a valós tevékenységek mentén alakítunk ki egy folyamatot, hogy na oké, ez az elem is ismétlődik, ez is ismétlődik, ez is ismétlődik, oké, akkor be lehet egy folyamatot sem, ez mindig így zajlik le. Hanem előbb akartuk megalkotni a folyamatot, hogy na majd ez akkor így fog történni, és akkor majd milyen jó lesz, hogyha a valóságban így történik, de ez nem így történt. És a cselekmények pont fordítva voltunk, hanem elkezdtük csinálni, vagyunk, ahogy vagyunk, haladunk, csináljuk a dolgunkat, csináljuk az, ami a valóság, és most kezdjük el megnézni azt, hogy ez is visszatérő elem, ez is visszatérő elem, ez is visszatérő elem, akkor erre lehet csinálni egy folyamatot, és ha megvan a folyamat, akkor meg arra fel lehet venni egy ember gyakorlatilag, mert meg tudjuk neki mondani, hogy na, ezt kell csinálni, ezt kell csinálni, ezt kell csinálni. Ez az agilitás. Szóval amikor így a valósághoz mindig alakítjuk a folyamatainkat, és nem az, hogy meghatározzuk, hogy ez fog történni, ez az út, és akkor a valóságot próbáljuk mindenféle mágiákkal afelé görbíteni, a teret, és akkor általában ugye azt veszük észre, hogy ez nem működik, kivéve nagyon nagy csodák. De tényleg az erősebb, mint még, ugye? De a folyó is arra folyik, amerre. És most hány ízetek van? 3. Tehát maradt az a 3, ami volt, vagy azóta már ezeket fejlesztettétek? Fejlesztettünk, maradt a 3 íz egyébként, de folyamatosan fejlesztettünk rajta, és akkor Balog Levente volt az, aki, ugye amikor a műsorról voltunk a cápák közöttben, akkor mondtuk azt, hogy hát szeretnénk még további termékfejlesztést csinálni, és ő mondta azt, hogy srácok, ez így rendben van. Nektek most nem terméket kell fejleszteni, nektek ezt el kell adni. Ebből szépen nagy eladásokat kell csinálni, mert a végtelenség lehetne terméket fejleszteni, és egyébként az a vicces, hogy ezt mi is észreveszünk, hogy valaki azt mondja, hogy túl édes, valaki azt mondja, hogy túl savanyú, valaki azt mondja, hogy az a kis fanyalság tetszik neki, valaki azt mondja, az a kis fanyalság nem tetszik neki. Tehát, hogy igazából most már gyakorlatilag nem az, hogy mindenki azt mondja, hogy ezt erre az irányba kéne változtatni, hanem már egymásnak ellentmondó vélemények jönnek, úgyhogy nagyjából kb. Valószínűleg megérkeztünk. Persze lehet csinálni majd több száz emberes felmérés, és mondjuk azt a plusz 10-20%-os javítást azt még valamikor valószínűleg meg lehet csinálni, csak itt megint bejön az, hogy egy ilyet megcsinálni, az mondjuk annyiba kerülne, mint mondjuk jelenleg az éves árbevételünknek mondjuk a 15%-a. Szóval azt mondjátok, hogy végre senkinek se tetszik, szóval most pont jó. Így van. Úgyhogy... Igen, mert ugye legelején, amikor te elindulsz, akkor szeretnél megfelelni a szemben ülő fél igényeinek. És aztán idő után rájössz, hogy ha mindenkinek meg szeretnél felelni, akkor van egy dalszó, akkor árulj fagyit. Tehát, hogy nem fog mindenki szeretni, de szerintem a Bálinttal nagyon jó helyre tudtuk magunkba tenni azt, hogy nem mindenkinek akarunk eladni. Igen. És ez egy vízválasztó szerintem egy értékesítő, vagy egy cégvezető, vagy egy vállalkozó számára, hogy valahogy megtalálja a helyét, a pozícióját, hogy nem zavar az, hogyha neki nem ízlik. Mert tudom, hogy ő nem a célközönségünk része. Igen, tehát ez nagyon fontos volt a legelején, mindenkinek el akartuk adni, mindenkinek, és egy olyan terméket akartunk, ami mindenre is jó, és ezt tudjuk, hogy a mindenre is jó termékek általában semmire se jók. És hogy találtátok meg azokat az embereket, vagy azt a közönséget, akinek mégiscsak meg akartok felelni? Ez igazából alakult, ez folyamatosan alakult, hogy mire is jó valójában a termékünk. Tehát amikor mi ezt kitaláltuk, ez nem volt ennyire kristálytisztán a fejünkben, hogy most akkor, na igen, akkor ez egy gyümölcsös, fűszeres alkoholos ital azoknak, akik nem szeretik az alkoholnak az ízét, vagy unják a sört, unják a bort. Ezt most így 3 mondat, vagy 2 mondatba össze tudom foglalni. Mire eljutottunk odáig, hogy ezt össze tudjuk így foglalni, az nagyon sok vendéglátósnak és magánembernek a visszajelzése kellett, hogy a vendéglátósok azok kegyetlenek. Igen, tehát nagyon őszinték. Igen. És baromi jó egyébként, mert a legnagyobb részük hihetetlenül jó fej, kedves és őszinte. Ők megmondják, ha szar. És ebből lehet tanulni, és ebből rengeteget tudtunk tanulni. Megmondták, hogy te figyelj, a legelején 14%-os volt igazából az italunk. És így mondták, hát te figyelj, hát ez egy bor. Hát de mondom, nem bor. Hát ez miért nem bor? Hát mondom, hát nem bor, hát ez nem izé, hát 14%-os. Várj, higítás után volt 14%? Nem, higítás előtt. Higítás előtt. Ez egy sokkal még alacsonyabb alkoholtartalmú
Igen. Hát meggondoltuk, persze, hát a citromos sör 2%-os, hát akkor mi is csinál. Akkor ha ezt 1/6-ba felhigítjük, ez is 2%-os lesz, hát ez a piac. Hát ezt szereti a piac, nem? Nem. Tehát és akkor tudod, akkor győzd meg a vendéglátós, hogy a te 6.990 forintos 14%-os piád, az hogyan tud versenyezni egy 700 forintos borral? Nem tudom, bazd meg. Nem tudom. Nem tudom, igazad van. Ez nem az. Igazad van. Ez nem bor. De miért nem bor? Hát mert hogy ebben van, gyümölcsök, meg fűszerek, meg likőr. Aztán is ezt mennyiért tudom eladni? A 2%-os löttyöt. Tehát igazából nem volt a kezünkben semmi, nem volt egy kiforrott, igen, tesó, azért, mert ebben nem érzed az alkoholnak az ízét. Mert ebben egyedi összetevők vannak, ennek egyedi íze van, ezt nem tud egy borral leutánozni. És az egész koncepciónk igazából nem volt meg, hogy kiknek szólunk, és nekik ez miért jó termék, mindenre el akartuk adni. Tehát ez lehet koktél alap. Az is lehet, ha azt szeretnéd, az lesz. Ezt higíthatod szódával. Ablakot is mos. Úgy van, tehát ez mindenre is jó termék, és nem azt mondom, mert így is egyébként viszonylag sokat eladtunk, de hogy éreztük, hogy azért van rés a pajzson. Szóval nem a terméken változtattatok, hanem a hozzáállásotokon, meg hogy kiket céloztok. Tehát úgy nézett ki, hogy ezeket a visszajelzéseket folyamatosan gyűjtöttük, hogy oké, figyelj, ha te azt mondod, meg még a 10 haverod azt mondja, meg még 30 független ember azt mondja, hogy ez a 14% ez kevés, mert hogy így igazából az ember akarattal vagy akarat nélkül, de a bor kategóriájába sorolja be, akkor valószínűleg igazatok van. Ugye ez, amikor mi gondolunk valamit, hogy majd ez milyen jó lesz, azt a valóság megmondja, hogy nem tesó, ez nem így működik. Igen, és van egy ilyen szám az alkoholos italoknál, tök meglepő, mi nem gondoltuk, hogy az alkohol százalék alapján ő dobozol. Tehát, hogy oda viszel egy piát, aminek mondjuk van 40%-ra, akkor az rövid. Mindegy, hogy az mi. Mindegy, hogy egy sör, ami 40%. Ő egyből ítélkezik, vagy hát megszokaszás szerint. És a vendégek is minőségi, vagy valamilyen elvárást rendelnek ahhoz, hogy ebben a piában, amit ő iszik, hány százaléka. Így van. Igen. Így és van. ugye mi ezzel a 14%-kal nem is gondoltuk, hogy egy bor kategóriába esünk be, hiszen ő be kell tegye egy polcra. Hova teszem az itallapon? Mit mondok a vendégnek, amikor ajánlom? Tehát ugye az ő kérdései bennünk nem fogalmazódtak meg, mikor elindultunk. És ezért volt jó az, hogy kapáltunk, mint az állat, meg szedtük össze a visszajelzéseket, mert kialakult az a kép a fejünkben, ami alapján ő megítéli a mi termékünket, és így redukálódott a mi üzenetünk is folyamatosan, hogy közben jöttünk rá, hogy valójában ez mire jó. Úgy van, és igazából, amit kérdeztél, Gábor, a termékfejlesztés ez ezzel párhuzamosan ment. Tehát tényleg úgy volt, hogy mondták, hogy itt kevés az alkoholtartalom, meg nem eléggé lehet, meg nem elég sűrű, tehát hogy nagyon sokat kell használni, nem jön ki a matek gyakorlatilag. Ezért sűrűbbé tettük, koncentráltabbá tettük, nagyobb alkoholtartalommal jöttünk ki, és láttuk, hogy oké, ez így működik. Aztán jött olyan visszajelzések, hogy oké, rendben van, de kicsit lehetne citrusosabb, és mindenki azt mondta, hogy kicsit lehetne citrusosabb, oké, valószínűleg ez egy valid érv. Ugye a legelején, amikor beszéltünk, hogy most már nem az, hogy mindenki azt mondja, hogy citrusosabb legyen, hanem valaki azt mondja, hogy kicsit lehetne fanyarkásabb, kicsit lehetne édesebb. Tehát amikor már egymásnak ellentmondók jönnek ki, akkor valószínűleg úgy ott vagyunk, hogy kb. Egy ilyen optimumban vagyunk. Most persze, hogyha megnéznénk, hogy ha mondjuk 100 emberből 95-en azt mondják, hogy mondjuk 100 emberből mondjuk 70-en azt mondják, hogy lehetne fanyarkásabb, a maradék 30% mondja azt, hogy lehetne édesebb, akkor igen, valószínűleg lehetne egy kicsit fanyarkásabb. De hogy itt jön be az, hogy amit nem tudunk mérni, azt tegyük mérhetővé, de mérhetővé tenni ezt, az valószínűleg sokkal több pénz, mint amennyi bevétel kiesés ez most okoz, hogy nem teljesen egy optimális termékünk van. Jó, de szerintem két dolog van, ami mindenkit érdekel, hogy most hány alkohol százaléknál tartotok? 24, nagyszerű, a második pedig... Higítva? 4 és fél, mint egy sör. Jó. A második pedig, hogy ablaktisztításra még mindig alkalmas-e? Nem ajánlom. Én sem, tehát szerintem egyet lépsz előre és 3 hátra. Ez a másik érdekes sztori, hogy ugye aztán igazából elmentünk egy kicsit arra felé, hogy hogyan validáltátok a piacot, de hát ugye a költségeket, kezdeti költségek ki kellett matekozni, meg hogy mennyit gyártotok le, gondolom, így első körben az mennyibe kerül, mi kell hozzá, és akkor erre össze kellett kalapozni a pénzt. Hát én nagyjából egyébként 5 milliót raktunk bele összesen. A kezdeti fázisban 1 millióval indultunk. 1 millióval. 1 millióval indultunk. 2 millió, igen. Igen, és akkor ugye abból lett a 300 liter. Úgy van. És akkor utána ilyen drága a szörp? Vagy a vodka? Nem, tehát ez nem szörp, meg nem vodka. Tehát nagyon fontos, ez egy likőr, tehát ebben gyümölcsök vannak. A likőrt nem ti főzitek, gondolom. Nem, a Győri likőrgyárra bérgyártunk. Ez bérgyártásban készül, a mi receptúránk meg technológiánk alapján. Amikor mesélünk, én azt a szót szoktam mostanában használni, ez is mindig fejlődik, hogy ízes. Nehéz megfogalmazni azt, hogy mit lőttünk be, az, hogy finom legyen, de ugye ezt megint nehéz megfogalmazni, de mi a fűszerekre és a gyümölcsök harmónia, ez a harmónia ez egy kicsit nagy zó, hogy ez a kettő jól működjön együtt. Ugye ez nem egy cukros víz,
valami színnel, hanem gyümölcs, meg egy csomó fűszer. Inkább egy ízélményt nyújt, mint hogy elnyomja a csapvíz ízét, ugye, hogy a szörpöt használjuk. Meg ami még van egyébként, hogy a fűszereket is igyekeztünk úgy megválogatni, hogy hasonló helyen legyen az ízérzékelése az adott fűszernek, mint ahol az alkoholt éreznénk, és emiatt nem lehet érezni benne az alkoholt. Na, de ti akkor ehhez végeztetek ilyen anatómiai kutatást, hogy hol azok a fajták vagyunk, igen. Nem végeztünk. Kutatást végeztünk, csak nem kóstolgattatok. Tehát konkrétan csináltunk 30-40 fajta piát, és akkor kóstolgattuk, hogy akkor hol lehet érezni, hol nem lehet érezni, milyen fűszert kell hozzáadni, milyen fűszert kell elvenni. Úgyhogy ez ilyen trial error módon csináltunk, próbáltunk, iteráltunk. A májátok hogy van? Kis dózisokba mentünk. Igen. De azért végére jól éreztük magunkat. Tudtuk, hogy be lehetett rúgni. Mi lenne, hogyha témát váltanánk, és arról beszélnénk, hogy tulajdonképpen mi is a víziótok, meg hogy ezen a vízión belül ti hogyan találtátok meg a helyeteket, hogy mi az, amit el akartok érni ezzel a termékkel, hogy mi az a vízió, amivel így jobbá tennétek a világot, vagy szebb helyé. Hát azt nem tudjuk, hogy szebb helyét tennék igazából. Boldogabbá, meg gátlástalanabbá, lazábbá, őszintébbé. Igazából az, hogy most mi a víziónk, ezt így alkoholos márkaként szerintem bárki bármit mondod, valami bullshit lesz úgyis. Úgy van. Most, hogyha belegondoltak. Nekünk igazából nem magához a termékhez kötődik a víziónk, hanem ahhoz, hogy akarjuk ezt az utat bejárni. Tehát nekünk nagyon fontos az, hogy transzparensek legyünk, és őszinték legyünk is. És egy olyan kommunikációt folytassunk, minden felületünkön, ahogyan egymással az emberek beszélnének. Vagy ahogy mi gondoljuk, hogy az emberek, amikor két barát vagy haver egymással beszélget. És hogy nem annyira látjuk, hogy a többi márkánál ez a transzparencia ez jelen lenne. Most már egyre inkább látjuk egyébként, hogy kezdenek megindulgatni, vannak felé lépések, de hogy még mindig nem megszokott az, hogy tök transzparens vagy, és hogyha mondjuk elbaszol valamit, akkor megmondod, hogy márkaként, hogy ezt vagy hogy igen, tudjuk, hogy vannak hiányosságaink, igyekszünk rajta javítani. Tehát, hogy totál transzparensek legyünk. Ki a célcsoport? Demográfiát nem fog tudni mondani. De a Bálint elmondta, az, aki unja, nem szereti a sört, nem volt. A habitust azt értjük, csak azért gondolkoztam el rajta, mert tudom, hogy valószínűleg nem a ti ötletetek, de most már a többedik olyan videót látom, ahol lányoknak ajánlatjátok a piát. Mert a lányokkal jobban szeretünk beszélgetni. Meg ugye gondolhatjuk azt, hogy az alacsony alkohol tartalom, meg a gyümölcsösség, meg minden, tehát hogy igen, a számok nem volt egy ilyen tudatosság. 50-50. Ja, mi is azt hittük egyébként, hogy ez egy csajos pia lesz, és akkor én egy csomó ideig ezt is mondtam, hogy ez egy csajos pia. De az internetes eladásokban egyébként nem ez látszik, tehát hogy fele-fele. 50-50. És ugye amikor vagyunk egy társaságba, 4-5-en, ha leülnek 5-6-an a srácok sörözni, és valamelyikük nem szereti a sört, akkor ő a köszönöm szépen, bocsánat. Nem én akartam kimondani. Na, hogy van egy ilyen maszkulinitás az alkoholfogyasztásunkban, hogy aki nem szereti, hogy kiráz a hideg, meg nem 80 fokos a pálinka, akkor az már nem is normális férfi ember. Én szerintem mi találkoztunk egy olyan csoporttal a fiúk terén, akik számára ez nem a férfiasságuk megtestesítője, hogy én meg tudom inni azt a 80 fokos pálinkát, és mosolygok közben, hanem én egy finomat akarok inni. Igen. És ettől nem leszek kevésbé férfi. Nem arról van szó, hogy mi nem iszunk sört, vagy mi nem iszunk bort. És nem is arról van szó, hogy mi bárkit is le akarunk magyarázni arra, hogy figyelj tesó, dobd el a sört, dobd el a bort. Igazából mi azokhoz szólunk, akiknek eddig nem volt alternatívája arra, hogy tényleg olyan italt fogyasszon, amilyen italt fogyasztani szeretne. És ugye jöttek ezek a citromos sörök, meg jöttek az ízesített sörök, és ez látszott, hogy van egy trend, tehát erre van egy igény, hogy az emberek nem csak sört meg bort akarnak inni, hanem tényleg valami gyümölcsös vonalat is fogyasztani szeretnének. Mi igazából hozzájuk szólunk, tehát mi egy nis piacra lövünk gyakorlatilag. Én visszakanyarodik még a víziónak, van nálam egy emocionális része, amire mennyire az üzlethez. Igen, sokkal inkább emocionális szerintem is. Bánynak is meséltem többször, nekem volt csak egy pillanatba ugrott be igazából, hogy voltam egy vendéglátóhelyem, és pont elküldtek a francba, és hogy hát a srác, egyeztettünk, beszélgettünk, és valahogy mondtam, hogy fordulj meg és nézd meg magad mögött, milyen magyar alkoholos italok vannak, és mire lehetsz büszke. Az Unikumot tegyük zárójelben, mert az már egy világmárka, de azt vegyük le onnan, és most nézd meg azt az italkínálatot magad mögött, ott van 30-40 termék, mondd meg, hogy melyik magyar termék, melyikhez van valami kötődés, hogy melyik lehetsz büszke. És lefagyott az ürge, nem tudod válaszolni, mert nem volt egy sem a polcon. És akkor benne volt egy érzés, hogy egy kicsit azért is csinálom, hogy legyen ott.
Vízió, ugye ezt a víziót én megmondom őszintén, ezt mindig olyan elcsépeltnek érzem. Tehát, hogy én úgy érzem, hogy az összes cég, tehát, hogy muszáj valami frankó víziót adniuk, mert anélkül ők nem validak. Legyünk neutrálisabbak, célkitűzés. De igen, meg az, hogy szerintem a magyar iparban pont, hogy hiányzik a vízió, mert mi a víziónk, pénzt akarunk keresni, dolgozni akarok, és akkor a családomat el akarom. KKV piacon most nyilván egy nagyobb üzletnél meg nem biztos, hogy elhiszed azt a víziót. De egy alkoholos italnál megértem, hogy nem szeretem, hogyha kapar az a rézüst alja, meg ilyesmi ízeket érzek. Igen, és jól szeretném magamat anélkül érezni, hogy folyamatosan rossz ízem lenne. Ez amúgy lehet vízió, csak nem tudom, hogy az ilyen nagy menő víziók mellett ez megállja a helyét. De bármi megállja a helyét. Igazából szerintem az állja meg a helyét, ami őszinte, és be tudsz állni a vállalati profiloddal mögé. Hát akkor csináljunk egy víziót. Na csináljunk egy víziót. Amit te is mondasz, ugye, hogy először el kell magadnak hinned, és a másiknak, amikor értékesítesz, akkor ezt átadod. Lehet, hogy nekünk nincs megfogalmazva. Az is lehet. Konkrét víziónk, de amikor bemegyünk egy helyre, és odaállunk, mint Marton Bálint, vagy Varga Dávid a cselessel a kezünkbe, akkor mi hiszünk ebben a dologban. Úgy van. Még lehet, hogy nem tudjuk megfogalmazni, hogy miben, vagy hogyan, vagy mit akarunk ebből, de a másik átveszi ezt a lendületet, amit mi szeretnénk, és nem is kell győzködni. Tehát, hogy leülünk, amióta már nem akar. Így van, ott is magunkat adjuk, tehát így nálunk ez a transzparencia, a Bálint mondott, szerintem ez a brand alapköve. Azért a legutolsó hírlevelünket, hogy most Bálint írtunk, ennyiről szólt, hogy van termék, lehet rendelni. És bejött egy csomó rendelés. Mi a többi hírlevél, csak hogy tudjam. Az egy storytelling nagyon király. Hát 95%-a megnyitja, úgy képzeljétek el, de valami több 16 000 kiküldett, hogy nézzétek meg, szerintem jót fogtok röhögni rajta. Ja. Egyébként ez egy nagyon érdekes, ugye én IT security-ben vagyok most, és a mindenféle ilyen adathalász e-mailek nálunk most egy hatalmas téma. Volt egy szakértő, aki így egy ilyen fórumra beírt, hogy teljesen fölösleges itt az ilyen nagyon szofisztikált módszereken gondolkozni, mert ők kiküldtek egy olyan e-mailt, hogy ez egy adathalász e-mail, ne kattints rá. 15%-a az embereknek rákattintott a linkre. Nekünk is ilyet kéne küldeni. Ez lesz a következő, már egy mondat sincsen. Lehet rendelni. A következő ez lesz. Azt a linkre le nem maradj, ez a kedvenc marketing. Maradja? Igen, direkt így mondom, mert nagyon jó. Nagyjából ennyire komolyan vehető a rendel, de meg a most. Nem szoktunk egyébként ilyen kamukat nyomni, hanem... Igen. Tehát az ilyen fear of missing out, meg ilyen nagyon basic. Tehát itt is tök transzparensen. Nálatok, hogyha nem csak transzparencia van, én úgy érzem, hogy a brandnek a része ez a közvetlenség, ami belőletek is árad, ez az őszinte, barátságos. Most nagyon sokat bókoltam, de... Köszönjük. De hogy én ezt látom, és úgy látom, hogy a kommunikációtok is erre épül. Igyekszünk. Tehát igazából mindazt visszaadni, amik vagyunk. Mert hogy sokat gondolkodtunk egyébként, amikor a cápákba mentünk, akkor volt az, hogy mit csináljunk egyébként, hogy olyat kérdeznek, amit nem tudunk. Mert ugye mindenre is felkészültünk, de hát általában ilyenkor azt szokták kérdezni, amire pont nem készülünk ugye fel. És úgy voltunk vele, hogy adjuk magunkat. Mert abban baj nincsen. Tehát, hogyha ha mi most leszereplünk a tévében, és egy ország fog rajtunk röhögni, de úgy fog rajtunk röhögni egy ország, hogy mi tudjuk, hogy mi magunkat adtuk, akkor nyugodtan fekszünk le. Így állunk neki mindennek, és így nagyon egyszerű. És így kaptatok 3 cápától befektetést. Igen, mert amikor megkérdezték, hogy melyik őtök ért ehhez? Mondtuk, hogy mihez nem ért. Mert amúgy nem. Igen, tehát meg ez lehet, hogy most ilyen egyértelműnek hangzik, hogy add magadat, meg stb. De nekünk ez egy 7 gondolkodás voltál, hogy nagyobbak akarunk lenni, mint amekkorák vagyunk, tehát hogy mekkorára értékeljük a céget. Ez az alapkérdés. Ugye a cég értékelés, mondták azt, hogy hát ez rengeteget ér, nagyon sok befektetést kell kérni. Mondták azt, hogy hát ez még semmit nem ér, nem menjetek oda, mert lekopizzák. Mégis alapítottunk, hogy mi magunkat tudjuk képviselni, és nyilván meghallgatjuk a véleményeket, de hogy aztán ez egy felismerés volt a Bálinttal, hogy adjuk magunkat. Tehát amire azt mondjuk, hogy nem tudom, arra azt kell mondani ott, hogy nem tudom. Nem fogunk bandázni, hogy körmondat, nem. Én egyébként láttam ezt az adást, meg ugye láttalak titeket is már korábban élőben, és azon gondolkodtam, hogy tök jól eladtátok, hogy értetek hozzá, de azt is, hogy ti vagytok ti. Tehát, hogy nem láttam benne a játékot, és ez a helyzet, hogy magába az ötletbe én nem biztos, hogy raktam volna pénzt, de belétek biztos. És úgy látom, hogy ott a cápáknál is lehet, hogy inkább egy ilyen emocionális, vagy egy ilyen szimpátia vonal, az nagyon erős volt ahhoz, hogy van egy tök jó ötlet, nem tudjuk, hogy mekkora a piac, de ezekbe a srácokba fektetni tök szívesen. Igen, ez így van, hogyha a menedzsment az rendben van, akkor ott túl nagy baj nem lehet. Szóval alapvetően van egy jó ötlet, mert ennek van itt a piaca, jó fej srácok ülnek ott az asztalnak a túloldalán, hát akkor itt milyen probléma lehet. Szóval szakértelmet, pénzt mögéjük lehet tenni, kereskedelmet, értékesítést, marketinget, már mondjuk az nektek eléggé megy. Ti, amikor például építetek kapcsolatokat, építetek
üzleti partnereket, akkor mi az, amire figyeltek? Hát egyébként az egyik legfontosabb, amire rájöttünk, hogy akiben nem marad fent a lelkesedés a vásárlás pillanatáig, tehát leülünk, találkozunk, megbeszéljük, ha ott rendel, és megvan az emocionális felfutás, és ott rendel, akkor várhatóan ő belőle egy jó visszatérő vásárló lesz. Aki nem rendel, és egyrészt, hogyha a lelkesedés alatt megvan a vásárlás, akkor általában egy jó partner. Az, hogy milyen személyisége van, az nem igazán befolyásolt, mert hogyha ő a lelkesedését át tudja venni a lelkesedést, amit mi adunk, akkor ezt tovább tudja a pultosainak, a pultosok pedig a vendégeknek adni, tehát elindul az értékesítés, elkezd fogyni a termék, és utórendel. Akit már meg kell győzni, tehát hogy mondjuk többet kell vele, utána fel kell hívni, még egyszer fel kell hívni, mert valami történt. Lehet, hogy ő egy nagyon barátságos, vagy tehát azt mondja, ő lesz a legjobb vevőnk, és mégsem, mert valahogy a lelkesedés nem megy át. Én annyira bírom, hogy ilyen ellentétesek vagytok. Laza, intuitív, néha kicsit olyan, ugye azt mondjátok, hogy nem tudatosan építkezik a vállalkozás, és akkor van egy ilyen, hogy na, ha én valakivel együtt akarok dolgozni, akkor ilyen legyen. És ez tök jó. Ugye a üzleti határozottságnak a bizonyos részei megvannak, és a többi az meg intuíció alapján megy. De működik, ugye? Eddig úgy néz ki. Igen, de én meg azt hiszem észre, hogy ti mindig azt mondjátok, hogy intuíció így úgy amúgy, de mindig ott vannak mögötte a számok, meg a tények. Nem azért műszaki emberek vagyunk. Igen. Csak a műszaki emberekhez képest mi intuitívak vagyunk. Igen, abból a közegből, ahogy jössz, hogy nem tud előre megmondani, hogy hány eurócent lesz 3 hónap múlva az a kerekítési hiba, akkor nem is egy normális mérnök, tehát hogy ehhez képest. Igazából nálatok talán az volt a szerencsé, hogy jó impulzusok értek, meg jó emberek gyűjtek körétek. Abszolút igen, egyébként. Igen. Tehát, hogy környezetünknek rengeteget köszönhetünk. Meg tényleg, hogy minket támogattak. Mindenki. Otthon is, család is, barátok is, feleségeink komolyan, is. még a feleségeitek is támogattak abban, hogy szórjátok a pénzt. Durva. Jó, de hát azt reméli az ember ilyenkor, hogy utána az be is fog jönni majd. Nem, ők nem remélnek már ilyeneket. Ők már csak türelmesek. Így van. Ezt nem biztos, hogy amúgy ezt bele fogjuk tenni, de engem érdekel, hogy még továbbra is mérnökösködtök? Vagy ez már cseles, az egy ilyen full munkaidő? Nekem van még heti 2 napom. Ugye nem veszünk ki a vállalkozásból egy forintot sem, úgyhogy abból a 2 napból tudom fenntartani a kis családunkat. Ja, én is ezt az ilyen 1-2 napot dolgozok igazából. Nem kimondottam mérnökként, de hogy hát azért valamennyi mérnökösködés kell hozzája. És még okosak is, látod? Akkor elköszönjünk? Sziasztok! Köszönjük szépen, hogy itt voltatok, nagyon érdekes volt, és majd jövünk legközelebb is. Így van, gyertek ti, és majd még beszélgessünk, és lesz majd egy csomó kérdésünk, vagy akár majd ti is készülhetek mindenféle dolgokkal. Köszönjük, hogy itt lettünk.